És sziasztok srácok, ebben a mai videóban itt vagyunk egy kezdő fiókon, látjátok, és akkor le fogjuk tesztelni, hogy meddig tart egy speciális nyitás. Nézzük meg! Speciál hím, vagy a Mythic az nincsen a Lucky Wheel-em. Az a baj, pedig az jó lenne. Ó, de jó, amikor egy csikiz így a hátszőröd. Ugye? Amikor így előrébb teszed. Megjött a Ricsi bácsi. Na, bocsi, srácok, el voltam foglalva, nem azt figyeltem, már 5 percnél tartunk. Elég kemények vagyunk. Basszus, elcsesztem. Miért? Megmutattam, hogy hogyan kell újra kezdeni az egészet. Pedig azt nem szabad mutatni. Jézus Mária, az a hang. Szegénynek nézzük. Lego! Gyere így. Te hátul vagyok. Jó, csak ott írt meg. Előrébb van. Vagy ugyanúgy. Így. Na, testvér. Dik 5 másodperc múlva, 2 perc múlva tartunk. 2 perc. Na, ugye ilyen gyorsan telik az idő? Milyen gyorsan felnőnek. 2 perce idősebbek. Váltosan mindjárt pörgetek. És most pörgetnék valami special. Amikor nem villog, akkor kipörög. Az a izé, hogyha pedig villog, akkor meg nem. És újra kezdem neked, és akkor... Na, beállít. Hány éves vagy? 8. Akkor beállítom 8-ra. 9. Úgy. Ugyanannyi idősök vagyunk, gyerek. Gyere, pörgess! Könyök power! Hogyha nem mondod, de jump-olsz. Jump! Már 3 percnél tartunk. Milyen gyorsan telik az idő? És akkor tol. Nem tudom. Ököl. Nézd, ököl. Pesel. Ököl, pesel. Jöjjön a power. Nézzük, beboxoljuk. Amúgy van, oh fucking. Persze, akkor be tudja adni. Ilyenkor be tudja adni az 5 gemeket, meg ilyeneket. 55 évesre kell csinálni. Az a max, tesó. És? Az a max. Akkor na, és akkor ez a boomer fiók, és utána majd csinálunk egy izé fiatal. Na most jön a zoomer fiók. Na, addig is, hogyha live-ba telik, addig is, hogyha 1 óra. Nem érdekel az. Ugye? Igen. Mi leszarjuk azért, csak legyen speciál. Mert becsatlakoztunk egy fiókhoz, akinek van egy kreátor kódja. Enter kód. Milyen kreátor? Tudod, a korát néztük, aki folyton ilyen speciálokat pörgette, de itt van az egyetlen magyar
magyar kód. Hunter. Még van ez is, hogy nézd. Hát ez nagyon furcsa lesz, de neked ezt nézd. Ide beírjuk azt, hogy G, L, X, és akkor azt is elfogadja. Meg van egy olyan is, hogy Baby Yoda. Várjuk azt. De most ott. Várjál. Te tudok írni. Hát de te nem tudod, hogy hova kell. Te tudom. No. De a boomer fiók, basszus, elfelejtettük. Ja, ez még a boomer fiók, bocsi. Legyen, mennyi éves lehet? 3-tól 0. 0 nem lehet, látod. Akkor 1. 1, az lehet. Popeye! Itt a macska! Feláll a farkó! Itt a ház őrzője. Jön. Na, a zoomerektől kap, vagy a boomerek? Miért ilyen szar? Akár live is lehetne ez amúgy. Ha lenne izé simkártyám. Ott mentem be, és meg ott jöttem ki. Mi? De még mindig megy a videó. Amúgy igen, ott látod 7 perctől. Úgy megy az idő! Kapcsoljuk el, bazd. De ez nem live, ez videó. Érted, nem élőzök. Kapcsoljuk el. Oké, srácok, ennyi is lett volna ez a videó, csá!